Évek óta nagy az érdeklődés a diplomamentő program iránt. Több ezren a nyelvvizsga hiánya miatt nem vehetik át diplomájukat. A nyelvtanulást pedig nem érdemes elhanyagolni. A diákok most újabb haladékot kaptak. A nyelvvizsga megszerzése 2020-tól mégsem lesz bemeneti követelmény a felsőoktatásba jelentkezők számára. A korábbi tervek szerint 2020. szeptemberétől felsőoktatási alapképzésre és osztatlan képzésre csak az jelentkezhetett volna, aki legalább B2-es szintű általános nyelvi komplex nyelvvizsgával vagy azzal egyenértékű okirattal rendelkezik. Ez azonban 2020-tól mégsem lesz bemeneti követelmény, ezt Gulyás Gergely jelentette be a Napokban. A miniszterelnökséget vezető miniszter kiemelte, időközben megváltozott az érintett szervezetek véleménye a kérdésben, ezért módosítottak a bevezetésről. A 2020-as bevezetéssel az idei diákok harmada sem jutott volna be a felsőoktatásba. Jelenleg azonban még az is égető probléma, hogy sok záróvizsgázott hallgató nem veheti át a diplomáját. Kimeneti követelmény között ugyanis szerepel a kötelező nyelvvizsga. Erről a fontos témáról beszélgetek vendégemmel, a Turóczi Zoltán evangélikus, magyar-angol két tanítási nyelvű általános iskola és óvoda pedagógusával, Lugosi Mónikával. Köszöntöm, Mónika, itt a stúdióban. Melyik nyelv az öné? Az angol nyelv, ami az egyik legnépszerűbb és a legszükségszerűbb is. Most egy nagyon érdekes felvezetőt hallhattunk, hiszen lázban tartotta azért nem csak a fiatalokat, vagyis hát a gyerekeket, hanem nyilván a szüleiket is, és hát a pedagógusokat is, az az elképzelés, mely szerint nem mehettek volna a felső oktatásba, hogyha nincsen meg a középfokú nyelvvizsgájuk. Ez ugye, hogy most ez nem így lesz, tehát, hogy nem lesz követelmény, ettől még itt nem lehet leülni nyugodtan, hanem igenis azért kell tanulni az idegen nyelvet. Hogyan állunk mi? Mi az általánosság, hogy így nézzük a magyar fiatalokra vonatkozóan? Egy kis történeti kitekintéssel kezdeném, tehát itt Magyarországon azért mi egy szigetszerű nyelvvel bírunk, és egy szigetszerű nyelvkultúrával, és nekünk szükségszerű az, hogy kitekintsünk a nagyvilág felé és nyissunk. Ennek több történelmi oka is volt, illetve több történelmi részben is ez megnyilvánult, és jött egy szocialista rendszer, ami ránk kényszerített gyakorlatilag egy orosz nyelvoktatást, ami szintén egy elszigetelt nyelv volt. Tehát nem voltak meg azok a csatornák, ahol ezt a nyelvet lehetett volna gyakorolni, vagy életszerűvé tenni, és a rendszerváltás után pedig szabaddá vált a lehetőség, és még a rendszerváltás előtt már felismerték egyébként, hogy nagyon-nagyon lépéseket kell ez ügyben tenni, és akkor indult el például a két tannyelvű oktatásnak a lehetősége is Magyarországon, és utána pedig, amikor az Európai Unióba bekerültünk, akkor pedig létszükségletté vált ahhoz, hogy az egyenrangú partnerek legyünk a munkavállalás és egyéb területen is. Illetve az oktatásban változás történt, hogy egyre jobban a kompetenciák erősítését követelik, nem csak a nyelvoktatásban, hanem mondjuk az IKT oktatás területén is. Ez annyiban jelent többet a korábbiaktól, hogy a használható oktatás, a használható tudás megszerzésére ösztönzik a diákokat, így a nyelvoktatáson belül is, és természetesen ez egy gyakorlatias nyelvoktatást feltételez. Most ennyi követelmény után egyértelmű, hogy mindenkinek szükséges a nyelvoktatása, és legfőképp az angol nyelv, hiszen ez egy világnyelv, mindenhol elboldogulunk. És megosztanak a vélemények egyébként a korai nyelvoktatás kapcsán, de én azt gondolom, hogy azok az kerékkötők, illetve azok mondják, hogy nem szükséges a korai nyelvoktatás, akik csak az intézményi nyelvoktatásban gondolkoznak. De természetesen itt nem csak az intézményi nyelvoktatásról lehet szó, hanem egészen csecsemőkortól egy olyan közegbe bekerülve a gyerek, gondoljunk például a kétnyelvű családokra, simán el tudja sajátítani a nyelvet, anélkül, hogy intézményi keretek közé szorítottuk volna. Olvastam egy cikket, hogy gyakorlatilag a csecsemőkorban, amikor a gyermek elkezd gügyögni, olyan hangzók, olyan betűk, olyan hangok jönnek ki, ami bármely nyelvben megjelenik, és majd azok fognak realizálódni, amelyek a környezetből visszajelzésekre kap a gyermek, visszajelzést kap, és ezért van az, hogy bizonyos hangokat nem tudunk kiejteni más nyelvből. Tehát azt gondolom, hogy akkor, amikor még ezek ott vannak a fejben, hogy bármilyen nyelvre fogékony a gyermek, bármilyen hangzók,
célokra, akkor kell ezt elkezdeni. Egyébként rengeteg törekvés is van, és rengeteg módszer van, csak egyet említenék a professzorom, a mamám, ami régen, már nagyon régen bent van a köztudatban, és gyakorlatilag sérült gyerekek, tehát oxigénhiányos állapotban sérült gyerekek rehabilitációjára találták ki, és ez is bekapcsolható a nyelvoktatásban. Ez nem szól másról, mint kis kártyákat mutatnak föl egészen nagy betűvel, már 6 hónapos kortól, tehát hol is beszélünk itt arról a klasszikus nyelvoktatásról, és mégis működik, akár a nyelvoktatás, akár egyéb ismeretszerzés kapcsán is. És egyébként az általános iskolai korú gyermekek, ugye ön velük foglalkozik, mennyire élvezik az idegen nyelvi órákat, és hát ugye ön most a saját óráiról tud nyilatkozni, de ugye az lenne a jó, hogyha mindig jól éreznék magukat ezeken az órákon, és ez lendületet adna nekik arra, hogy esetleg az iskolán túli idejükben is foglalkozzanak az idegen nyelvekkel. Igen, egyrészt nagyon fontos a hangulat, illetve a jó kapcsolat kialakítása, és figyelembe kell venni a korosztályt. Tehát az első-másodikos korosztály teljesen más képességekkel rendelkezik. Itt ezt a klasszikus nyelvoktatást, amit mi felnőttként átélünk, ezt nem szabad alkalmazni. Itt a játékosság, az életszerűség van, játékokkal, dalokkal, mondókákkal kell felhívni a figyelmet, és a hangzást, a ritmust kell a gyerek fejébe beültetni. Gyakorlatilag ez ugyanolyan, mint amikor mi gyerekek voltunk, hogy mi is rengeteg mondókát hallottunk, és a mai napig, anélkül, hogy akkori tartalmi jelentését tudtuk volna, megőriztük a fejünkbe. És utána lehet elkezdeni szépen finoman adagolva azt a fajta oktatást, amelyikről mi beszélünk már, mint felnőttek, és ez körülbelül a 10. év környékén bezárul az agynak egy olyan tevékenység, amit explicit nyelvoktatásnak, vagy nyelvhasználatnak, vagy nyelvtanulásról beszélhetünk, ami azt jelenti, hogy a külső információkat szivacsszerűen beszívja és tárolja az agy. Utána elkezd a tudatosság felszínre kerülni, és ilyenkor pedig nagyon jó módszerekkel és fokozatossággal lehet a nyelvoktatást növelni, illetve hatékonyabbá tenni. Természetesen minél magasabb óraszámban tanítjuk a nyelvet, annál hatékonyabb lesz. És sajnos a törvényi lehetőségek ezeket nem teszik lehetővé. Elvileg gyakorlatilag 4. osztályban kezdik heti 2 órával a gyerekek a nyelvoktatást, és kiesik pontosan az a periódus, amiről beszéltem korábban, tehát amikor még a hangok, a ritmus, ami az alapja a nyelvoktatásnak, azok a gyerekek fejébe könnyedén bemennének. Viszont ahonnan ön is jött most erre a beszélgetésre, kitta nyelvű iskolák lehetőséget teremtenek arra, hogy már az első osztályban a gyerekek találkozzanak az idegen nyelvvel. Így van, tehát még a rendszerváltás előtt 1989-ben felismerte a kormány, hogy lehetőséget ad a kitta nyelv oktatásra, ez külföldről átvett módszer egyébként, és itt azt jelenti, hogy már elsőtől heti magas óraszámban 5 óra angol nyelv oktatással, plusz 3 kiegészítő tantárgy angol nyelven történő oktatásával bővít a gyerekeknek a nyelvtanulási lehetőségeit. Ezek természetesen mindig az aktuális tanári gárdától függ és a végzettségüktől, általában alsóban a készségtantárgyakat, felsőben pedig civilizáció és egyéb szaktantárgyakat tanítunk angol nyelven. Ez óriási lehetőséget jelent a gyerekeknek, és a tavalyi osztályomban például minden gyereknek megvolt a középfokú nyelvvizsgája, és 5 felsőfokú iskolában. És 5 felsőfokú nyelvvizsgázóm is volt, és azt gondolom, hogy ez kiváló példa arra, hogyha fokozatosan, rendszeresen, napi szinten találkozik a nyelvvel a gyerek, akkor milyen lehetőségei vannak. És még azt is meg szeretném említeni, hogy az elmúlt évekhez képest, az elmúlt évtizedekhez képest óriásit jelent az internet. Tehát ha jól kihasználják a tanárok és a diákok is, akkor még élményszerűbbé lehet tenni az órákat, és rengeteg információt szed föl a gyerek. Én mindig biztatom, hogy olyan téma, amit ő érdekel, abban a témában keressen videóanyagokat, játékos feladatokat, és így a hangzás, az idegen nyelven, az anyanyelven, idegen anyanyelven történő elsajátítás még hatékonyabbá tud válni. Tehát akkor lehet ezt élvezetesen is csinálni, úgyhogy közben nagyon sokat tanulnak a diákok. Köszönjük szépen a tájékoztatást, és köszönöm a beszélgetést.